A magány nem attól születik meg bennünk, hogy nincsenek körülöttünk emberek. A magány akkor jelenik meg, amikor nem találunk teret arra, hogy kimondjuk azt, ami számunkra igazán fontos. Ritkán az üres szobák tesznek magányossá bennünket. Sokkal inkább az, amikor szavakat hordozunk magunkban, amelyeknek nincs helyük megszólalni, és igazságokat, amelyeket nem érzünk biztonságosnak megosztani. A gyógyulás nem megoldás, hanem folyamat. Annak a tanulása, hogyan teremtsünk olyan teret magunkban és egymás között, ahol kimondhatóvá válik az, ami a leginkább számít. Amikor már nem kell egyedül hordoznunk azt, ami bennünk él, ez annak a közös munkája, hogy lassan, lépésről lépésre megengedjük magunknak, önmagunkként legyünk jelen. Láthatóvá váljunk, és valóban megismerhetővé egymás számára. Ebben a térben a magány oldódni kezd, mert nem maradunk egyedül azzal, akik valójában vagyunk.